Jó napot kívánok! Románok, hello! Marele PSD se luptă în birourile secrete din Parlament ca să dea Ardealul ungurilor. Hát a mesélben nincs ilyen tököm eldurran. Jó napot, Ciolacu! Do you speak Hungary? Oare ce v-a promis liderul de la Budapesta, Viktor Orbán, în schimbul acestei înțelegeri? Ne szólítsál már, mert a fejedre húzom a pitymádat, faszharcú. Vedeți, dragi români, Jaj! Ne forogják köcsög fejű. Hogy tegyelek ki a kertbe madárijesztőnek, faszomöccse. Bună ziua, dragi români! Ezek nagyon románok. Mit csinálsz, román? Hey! Înseamnă Mit csinálsz, román? Stop, román, stop! Come, román, meg hullak fejbe a szeleppel. Jó napot, Ciolacu! Oare ce v-a promis liderul de la Budapesta, Viktor Orbán? Románok, kezdődik az akció. Go, go, románok! Jussi fül, gyere fel! Na most már megtanultad, mi a magyarok istene? Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Jó napot kívánok!